Sziasztok! Itt az Ásvány című műsor, és most az ásványokról fogtok hallani bővebben. Ebben a műsorban bemutatom nektek a borostyánt, az obszidiánt, az ahátot és a kősót. Szerintem kezdjük is el, a kősóval fogjuk kezdeni. Szerintem biztos, hogy láttatok már kősót, hiszen ez a nagy, tudjátok, a sólámpa, az kősóból van, és itt van belül az égő. Plusz még ők is ide tartoznak, vagy a kősó több színben is megtalálható. Ha valaki kősót talál, az úgy lehet megvizsgálni, hogy egyes sós íze van, és nyilván, hogyha ezt meg akarom tudni, akkor meg kell nyalnom, és könnyen oldódik hideg vízben akár. Akkor beszélgessünk a kősókról, és látszik, vagy legalábbis szerintem látszik, hogy ez egy mesterségesen színezett kősó, ez pedig egy természetesen színezett, gyönyörű narancssárga kősó. Ez pedig, ilyen biztos, hogy láttatok, sima fehér. Mindegyiknek sós íze van. És most fogom elmondani, hogy milyen színben találhatóak. A leggyakoribb színek fehér, színtelen, narancssárga, vöröseskék, bíborszínű és fekete. Akkor ennyi volt a kősokról. Ide is rakom őket, és haladjunk tovább egy másik ásványhoz, a borostyánkőhöz, ami félig drága kő. A félig drága kőköz tartozik a malahit is, aminek gyönyörű mintás a színezete. Itt van, és a borostyán az igazából gyanta, kihalt fenyőknek a gyantája. Gondolom, mindenki tudja, az a ragadós gyanta, csak ez nagy mennyiségben. Általában áttetsző vagy átlátszó színezetben is található. Ez például egy áttetsző. És ami nagyon-nagyon fontos, hogy ezekben az borostyánokban ilyen kis gerincesek, rovarok is megtalálhatók, vagy akár ilyen 1000 éves mohák is. Például, biztos ismeritek a Jurassic Parkot, abban is egy ilyen borostyánkő volt, és annak a szúnyogból vonták ki a DNS-eket. Utána nagy kavar történt. Ez volt tehát a borostyánkő, ami nagyon szép, én szerintem. Akkor most pedig jöjjön az obszidián. Itt van az obszidián, hópehely, obszidiánt és sima obszidiánt különböztetünk meg egymástól. Ez pontosan én sem tudom melyik, ez valószínűleg egy olyan obszidián, ami egy sima obszidián, csak mesterségesen pöttyök vannak rajta. Majd egy könyvben meg fogom mutatni mindegyik ásványt, hogy ahogy a könyvben vannak. Ennek a tulajdonságai, hogy igazából ez az obszidián, ez gyorsan lehűlt láva, és lávából van. A fajtái, amit mondtam, hogy obszidián és hófehér obszidián. Hát ez volt az obszidián, ide is rakom. És most jönnek az ahátok, amit legtöbben ismernek. Ez itt például narancssárga és egy zöld színezetű ahát. Mesterségesen vannak beszínezve, és ez igazából az ilyen nagy kőtömb, csak ez szeletekre van vágva, vagy pedig mű az egész, nem tudom. És ezeket belülről színezik, és ez is, itt láthatjátok a szélén, gyorsan lehűlt láva. Másiknak is. Hogy melyik a szebb, az majd mindenki eldönti magába. Árulnak ilyen ásványkereskedők ilyen ekkora nagy tányérhátokat is.
És erről a fontos tulajdonságok, hogy a színei, amik leggyakrabban előfordulnak, nagyon-nagyon változatos a színviláguk, nyilván attól is függ, hogy milyen színezetűre festik őket. A gyakori színek azok fehér, kék, vörös, zöld, barna vagy fekete. Én körülbelül a műsorunk vége felé tartunk, és ezekkel az ásványokkal készültem. Ja, bocsánat, még megmutatom könyvbe őket. Ez itt a kősó, össze is hasonlítjuk őket. Itt ez itt. Egy következőhöz lépünk. Az aháthoz. Itt van az ahát, ugye? Ez itt ehhez hasonlít igazán. És mondtam ugye, hogy ez a ahát, ezek ilyen kövek, kőzetek belsejében található. Obszidiánhoz, na igen, amiről beszéltem, hópehely obszidián, látjátok, ebben ilyen pöttyök, ezen ilyen pöttyök vannak, ezen pedig tényleg olyan lenne, mint a hópehely, ez pedig ilyen, itt ez a sima obszidián, ez ilyen sima fekete. És most jön a borostyán. A borostyán az egy, nagyon szeretik a nők is ezeket a köveket, és gyógyhatása is van elméletileg, és így néz ki a képen. Elméletileg az a gyógyhatása, hogy fogzáskor az kisgyerekeknél, és ugye a kezük markukba szorítják, akkor fájdalmat csillapít. És most megmutatom a könyvet is, ez egy Kőzetek és ásványok című könyv. Én nekem nagyon szeretem, és ő leír benne mindent, ami fontos. Itt például a kősónál megmutatom, itt ír a magáról a kőzetről, itt a képződéséről, itt a vizsgálat, hogyha valaki talál egy ilyen kősót, akkor hogy bírja megállapítani, hogy az tényleg egy kősó. Itt a könyv, és most már tényleg a műsor vége felé tartunk, és ami nagyon fontos, hogy a testvérműsorom, szó szerint, az az Egyiptomi című, ez egy egyiptomi című műsor, és azt is szerintem nézzétek meg. Ennyi volt a műsorom, köszönöm, hogy meghallgattatok, és sziasztok, majd még készítek más ásványokról szóló ilyen filmeket is.